A Fevita Hungary Zrt. Egyike Magyarország legnagyobb hűtőipari tevékenységgel foglalkozó vállalkozásainak. Az üzem 1967-ben a hűtőipari országos vállalat gyáregységeként kezdte meg működését. Az 1988-ban megszűnt Magyar Hűtőipari Vállalat felbomlásával Székesfehérvári Hűtőipari Vállalat névvel, 1991-től pedig Székesfehérvári Hűtőipari Részvénytársaságként önállóan működik. A Fevita részvények 100%-a hazai befektetői kör birtokában van. A részvénytársaság fő tevékenysége a gyorsfagyasztásos tartósítási tevékenység, éves termelési kapacitása több mint 32 000 tonna. A termékek legnagyobb részt gyorsfagyasztott zöldségek, zöldségkeverékek. A társaság a zöldségnyersanyagokat kizárólag termeltetési szerződések alapján vásárolja fel. A mezőgazdasági beszállítókkal a Fevita hosszú távú kapcsolatot alakított ki. A kiválasztás legfőbb szempontjai: nagyméretű, összefüggő termőterület, magas műszaki technikai színvonal, professzionális növényvédelem, öntözhetőség, gyártól való távolság. A termeltetési osztály agrármérnökei egyeztetik a termesztési technológiákat, növényvédelmet, nyersanyagfajtákat, vetési, betakarítási időpontokat, felügyelik a teljes vegetációs időszakot. A gyár a betakarítógépekkel, beszállító járművekkel is folyamatos internetes és GSM kapcsolatot működtet. Ezzel a módszerrel a feldolgozó kapacitással való összhang mellett a minőségi és élelmiszerbiztonsági kritériumok is teljesülnek. Minden nyersanyag beszállító jármű zöldségtermékét tételesen minősíti a szerződésben meghatározott minőségi specifikációban leírtak szerint. A Fevita Hungary Zrt. Egyik kiemelt alaptevékenysége a gyorsfagyasztott zöldségek előállítása. A társaságnál a kiképzett és rendszeresen oktatott dolgozók mellett világszínvonalú berendezések állnak rendelkezésre. Az utóbbi évtizedben feldolgozó gépparkukat szinte teljesen kicserélték a legmagasabb higiéniai követelményeknek is megfelelő világszínvonalú berendezésekre. Főbb cikkeik gyártására fix feldolgozó vonalakkal rendelkezik, az átvett minőségi alapanyagok előtisztítását, szelektálását legnagyobb részt FEMIA típusú kombinált tisztító előfeldolgozó vonal végzi. Zöldségféléik előfőzésére a legkorszerűbb vizes, forróvízpermetes, illetve gőzös hőkezelést lehetővé tevő blansírozógépek használhatóak. A nyers, illetve fagyasztott zöldségféléket számítógép vezérlésű optikai és lézeres válogatógépek felügyelik, melyek színük, méretük, alakjuk és anyaguk különbözőségét észlelve távolítják el az idegen anyagokat a termékáramból. A fagyasztási feladatokat 3 darab folyamatos fagyasztóberendezésben tudja megoldani. Ezek együttes fagyasztókapacitása zöldborsó termékre 20 tonna óránként. Emellett lehetőség van, ha a termék jellege ezt megkívánja, fagyasztó alagutak és fagyasztó boxok működtetésére is. A fagyasztott készterméket a szükséges osztályozás és személyi válogatást követően a piaci igényeknek megfelelően csomagolják. A csomagolt készáru minden esetben fémdetektoros ellenőrzésen esik át.
kiszerelésű termékek csomagolására síkfóliás berendezések állnak rendelkezésükre. A társaság tárolókapacitása közel 20 000 tonna, a tárolók hőmérsékletét minimális hőfok ingadozás mellett -20-25 Celsius fokon tudja tartani. Minőségirányítási rendszere fél évente felülvizsgálatra, 3 évente pedig újratanúsításra kerül. A minőségirányítási rendszer egyik európai átlagszínvonal felett álló informatikai erőssége az a számítógépes átfogó termékazonosítási és visszakövethetőségi rendszer, amely az úgynevezett szántóföldtől az asztalig alapelvet maximálisan kielégíti. A részvénytársaság az ISO 9001, ISO 14001, IFS és BRC globális nemzetközi élelmiszerbiztonsági szabványoknak is magas szinten megfelel. A részvénytársaság termelésének körülbelül felét belföldi, másik felét exportpiacokon értékesíti. A belföldi kereskedelemben piaci részesedése 22% körüli. A részvénytársaság megalapozott jó hírnevét az áruminőség és szolgáltatás folyamatos javítása mellett választékbővítéssel, korszerű csomagolással, megbízható piaci márkával kívánja fenntartani. A cég filozófiája a jó minőségű és biztonságos termékkibocsátás mellett a szűkebb és tágabb értelemben vett környezet fokozott védelme, melyet az ISO 14001-es szabványnak való megfeleléssel igazolja.